biztos ti is elgondolkodtatok már rajta, hogy mit csinálnak a programozók. Megkérdeztük erről szakértőinket. Hát fejlesztik szerintem a programokat, hogy jobb, modernebbek legyenek, vagy új programokat hoznak létre, amit majd lehet hasznosítani gépeken. Nem tudom. Szerintem embereket kisegítő programokat, vagy szórakozásra való programokat akár. Az az igazság, hogy ők is emberek. Ennek megfelelően pedig reggel felébrednek, kávét főznek, munkába indulnak, majd leülnek a számítógép elé. De lássuk, mit is csinálnak, és hogy a munkájuk, a programozás vajon évtizedes vagy évszázados múltra tekint vissza. Üdvözöllek benneteket, Szőcs Árpád vagyok, és a következőkben a programozáshoz kapcsolódó alapismereteket fogjuk áttekinteni. Kezdetben nem volt telefon vagy internet, csak füstjelekkel tudtak kommunikálni az emberek. A kommunikáció ezen formáját az amerikai és kínai őslakosok egyaránt feltalálták. A felszálló füst útjába takarót tesznek, majd eltávolítják azt, ezzel szakítva meg a folyamatos füstoszlopot. Némi gyakorlással könnyen megtanulható, hogyan lehet manipulálni a füstfelhők méretét és formáját. A pápaválasztás sikerességét a mai napig így hirdetik ki a Vatikánban. Ezután az emberek elkezdtek írni, kialakult az írásbeliség. Ekkoriban a kódexeket kézzel másolták, sokszorosították. A reformáció idejére tehető az első ősi nyomtatók létrehozása, ezzel már sokkal gyorsabban, sokkal több példányt tudtak előállítani egy könyvből. Az 1800-as években olyan fontos találmányok születtek, mint a távírógép vagy a telefon. Az 1900-as években jelent meg az első számítógép, ami még közel szobaméretű volt. Innentől kezdve folyamatosan egyre jobb, korszerűbb, valamint nem mellékesen kisebb méretű számítógépek jelentek meg. Ekkoriban még lyukkártyás rendszereket, később pedig floppy lemezeket használtak. Meglepő módon azonban a programozás nem a számítógépekkel együtt vagy azok után született, hanem azt évszázadokkal megelőzve az 1700-as években. Johann Müller mondta ki először, hogy a mechanikus számológépek esetén szükség van a részeredmények tárolására. Ez a programozhatóság alapfeltétele. 1820-ban olyan mechanikus szövőgépet készítettek, amely automatikusan külső programozás révén szőtt mintákat. A gépet kartonból készült lyukkártya vezérelte, ami a mintákat tárolta. Többek között ez a gép inspirálta Neumann Jánost a számítógép tervezése során. Az EDVAC nevet viselő számítógép esetében találkozott először a programozás és a számítógép. Ez volt az első olyan számítógép, amin programot lehetett végrehajtani. Ezek még általában csak matematikai problémák megoldására voltak specifikálva. Az évek folyamán bővült a számítógép által megoldható problémák köre, egyre több területen terjedt el a programozás. Az új területek azonban új problémákat vetettek fel, ezért a programozási nyelvek és technikák is fejlődni kezdtek. A programozás nem más, mint egy vagy több absztrakt algoritmus megvalósítása valamilyen programnyelven. A programozóknak sok algoritmust kell ismerniük, hogy hatékonyan tudjanak kódolni. Algoritmusnak nevezünk egy olyan megengedett lépésekből álló módszert, utasítás sorozatot, amely a felmerült probléma megoldására alkalmas. A számítógépünk rengeteg számunkra már-már hihetetlen dologra képes. Arra azonban talán nem gondolnánk, hogy bonyolult gépezetünk valójában csupán az igen és a nem utasításainkat képes értelmezni. Képzeljük el, hogy számítógépünk kapcsolók ezreiből áll. Ezek a kapcsolók pedig csak kétirányúak, azaz igen vagy nem állásban vannak. Ha mindezt a kettes számrendszer segítségével értelmezzük, egyesek és nullák sorozatát kapjuk, kódokat, amelyekkel tulajdonképpen minden program leírható. Lehetséges persze, hogy ez a kód hibás, ebben az esetben a program nem fog működni. De itt jön a képbe a programozó. Ő felelős azért, hogy a kódsor helyes legyen és a program megfelelően futhasson. A számítógéppel kapcsolatot a programozási nyelven keresztül létesíthetünk. Különböző nyelvet beszélnek a más-más országokban élő emberek, és különböző nyelveken szólhatunk a számítógéphez is. Ennek kiválasztása a nagyságrendileg 200 programnyelvből nagyban függ attól, hogy milyen feladatot szeretnénk elvégezni. Ezen nyelvek együttes használatával hozhatunk létre egyszerűbb weblapokat. A HTML a tartalomért, a CSS a megjelenésért, a JavaScript pedig a dinamizmusért felelős. Ezek webes nyelvek, ami azt jelenti, hogy a hozzájuk szükséges fordítóprogram a böngésző. Ez felelős azért, hogy nem a program kódot látjuk, amikor megnyitunk egy weboldalt, hanem annak értelmezett, lefordított változatát, a grafikát. A program működéséhez szükséges adatokat adatbázisban tároljuk. Ehhez használhatunk adatbázis kezelőket, mint például a MySQL. Adatbázisokkal találkozhatsz például a könyvtári keresőprogramokban, ott is ezt a megoldást használják. A Java egy általános célú programnyelv. Többek között asztali alkalmazásokat tudunk vele készíteni.
A Java legnagyobb előnye, hogy platformfüggetlen, ugyanúgy fog működni például Macintoson, Linuxon és Windowson is. A JavaScript egy másik programnyelv, melynek neve és szabályrendszere ugyan hasonló a Javahoz, de nincs közvetlen köze egymáshoz a két nyelvnek. Hasonlóan a Javahoz a C++ is egy általános célú magas szintű programozási nyelv. Napjainkban szinte minden operációs rendszer alá létezik C++ fordító. Björn Estrustrap kezdte el a fejlesztését a C programozási nyelv kiterjesztéseként, más nyelvekből véve át megoldásokat, ötleteket. Vannak olyan programnyelvek, melyeket az elkészítőjük nem mindennapos használatra fejlesztettek ki, sokkal inkább a határok feszegetésére, művészi célok kielégítésére. Általában nem alkalmasak szoftverfejlesztési célokra. Ilyen például az Ante. Ennek utasításkészlete kizárólag a francia kártyajelei, valamint a számokat tartalmazza. Arnold Schwarzenegger filmjei is külön programnyelvet ihlettek. Az Arnold C utasításai a filmjében elhangzott mondatokat idézik. Vannak még ennél is extrémebb példák. A LOL-kod csupa nagybetűs, internetes mémekből táplálkozó kulcsszavakból áll. Mindközül a legfurcsább azonban a Whitespace nyelv. Az ezen a nyelven készült programok csak szó közt tabulátort és enter tartalmaznak. Aki megért egy ilyen kódot, annak minden elismerésem. De hogyan tanulhatunk meg programozni? Manapság már számos internetes oldal van, ami ebben segítségedre lehet. Nézd meg például a code.org oldalt. Ezen kívül érdemes megnézni a Code Academy oldalát is. A YouTube-on mindenről van videó, miért pont a programozásról ne lenne. A kezdőtől a haladó szintig bárki találhat magának megfelelő oktatási anyagot, szinte bármilyen programozási nyelvhez. Vannak magyar nyelvű videók is, de nagyban megkönnyíti a dolgodat, ha beszélsz angolul. Az O'Reilly Media könyvei egyébként szinte bárkit képesek megtanítani programozni teljesen a nulláról. Valamint ha tudsz németül, érdemes Christian Uhlenboom Java ist auch eine Insel című művét nézegetned. Ez ingyenesen elérhető az interneten. Ha a webes programozás érdekel, akkor a mögöttem látható weboldalt ajánlanám. A nyomtatott anyagok közül a korábban már említett Björn Strustrup a C++ programozási nyelv című 2 kötetes könyvét ajánlom figyelmedbe. Számtalan könyv létezik, ami azt hirdeti, hogy megtanulhatsz programozni csupán 24 óra alatt. De gondolj csak bele, hány embert láttál, aki 24 óra alatt programozol le? Ennél jóval több időre, gyakorlásra lesz szükséged. Rövid idő alatt is érhetsz el látványos eredményeket, de az azért még nem igazi programozás. Na de hol lehet legjobban megtanulni programozni? Természetesen a felsőoktatási intézményekben. Az egyetemi képzés során nem csak magát a programnyelvet tanulod meg. Megismerheted a számítógép működését, a szükséges matematikai alapokat, algoritmusokat és adatszerkezeteket, amelyek megkönnyítik a programozást. De ezen kívül megtanulhatod a fordító programok működését, azt, hogy hogyan kell tesztelni egy programot, valamint betekintést kaphatsz, hogy milyen jogi lehetőségeid és kötelezettségeid vannak az elkészült programoddal kapcsolatban. Ha sokszor van szükségünk egy bizonyos feladattípus kiszámítására, érdemes leprogramozni azt. Azonban, ha csak egyetlen egyszer szeretnénk használni és több ideig tartana a program megírása, mint a számítás elvégzése kézzel, már meggondolandó. Programozhatók különböző algoritmusok, keresések, tömörítő eljárások, szinte bármi, ami eszetekbe jut. Általában kihívásnak számít a programozók körében a konkurenciakezelés megoldása. De mit is jelent ez? Nézzünk egy példát. Tegyük fel, hogy egy koncertre jegyet szeretnétek venni, de már csak egy darab van. A megoldandó probléma, hogy mi történik, ha egyszerre ketten akarjátok megvenni. Hasonlóan nehéz feladat a platform, valamint a böngésző függetlenség megvalósítása. Az emberek nagy része különböző operációs rendszereken, azon pedig különböző verziójú böngészőkön keresztül szeretne weblapokat elérni. A programozó célja pedig az, hogy ez minden esetben egyformán jelenjen meg és tökéletesen működjön. Manapság az okostelefonok és a táblagépek korában pedig már szinte elvárás, hogy egy weboldal responsív legyen, vagyis ne függjön a kijelző méretétől. Számtalan programozó van a világon, de néhányan közülük is kiemelkednek. Ki ne hallott volna a Facebook alapítójáról, Mark Zuckerbergről? Gondolnád, hogy mindössze 20 éves volt az oldal alapításakor? Vagy nézzük a korábban már említett Björn Strustrupot. Ő fejlesztette ki a C++ programozási nyelvet. Bill Gates és Paul Allen alapította a Microsoftot. Magyar vonatkozásban is említhetünk híres programozókat, mint például Halácsi Pétert, a Prezi.com egyik alapítóját, vagy Anka Mártont, a Logmein alapítóját. Számtalan példát mondhatnánk még. De mi a cél? Hogy egyszer te is a híres programozók között szerepelj. Tanulj meg hát te is programozni.